Sziasztok! Ma egy újfajta kirakást hozok nektek, méghozzá azt, hogy mit tartogat számotokra a következő egy hét. És ezt más módon gondoltam, mint ahogy eddig csináltuk, méghozzá úgy, hogy megnézzük, hogy mi volt a múltban, mi van a jelenben, és mi várható a jövőben, tehát a következő egy hétben. És megnézzük, hogy mi volt a gondolati szinten, az érzések szintjén, és a környezetben a környezeti tényezőket is megnézzük. És mivel többen vagyunk, ezért úgy gondoltam, hogy 3 csoport lesz, méghozzá az első a citrin csoport, a második az ametiszt, és a harmadik pedig a malachit csoport. Úgyhogy amit most itt lefordítva láttok, az az első csoporté, tehát a citriné, úgyhogy választhatok bátran, és lássuk, hogy mi érkezik a következő egy hétben számotokra. Sziasztok! Hogyha az egyes csoportot, a citrin csoport ásványt választottátok, a citrin csoportját, akkor itt vannak azok, ami a jövő hétre várhatók. Illetve az első oszlop, mint mondtam, az a múltra vonatkozó. A múltban, kinek a közelmúltban, más valakinek elég kicsit távolabbi múltban, a gondolataitok egy idősebb nő körül jártak, aki lehet rokon, lehet akár barátnő, vagy csak egy ismerős, de minden esetre valamilyen közelség volt köztetek. Ő volt rátok jelentősebb befolyással, és érzelmeiteket tekintve nagyon is kitartóak voltatok egy bizonyos helyzet mellett. Lehet, hogy éppen ezzel az idősebb nővel kapcsolatosan, lehet, hogy egy másfajta érzelmi kitartás, érzelmi hűség volt bennetek. Minden esetre ez valamilyen köze lehetett mondjuk az anyagiakhoz, a munkához, vagy pedig egy örökséghez, szóval ilyen téren volt bennetek egy kitartó, hűséges gondolat, érzés, és a jelenben ez úgy módosult, hogy elkezdtetek valamin nagyon gondolkodni. Megnézzük, hogy mind gondolkodtok ennyire, mi az, ami milyen veszteség. Jelenleg egy olyan kapcsolaton gondolkodtok, nagyon erősen, ami nem úgy jött össze, ahogy vártátok volna. És érzések szintjén ettől a kapcsolattól azt várnátok, hogy valami kommunikáció meginduljon, hogy jó lenne, jó érzéssel töltene benneteket, hogyha tudnátok valamit erről a kapcsolatról, vagy lendülne előre ez a kapcsolat. De a környezetetek ezt nem támogatja, és ez benneteket elszomorít. Illetve a környezet alakulása is lehetséges, hogy ami számotokra ezt a szomorúságot okozza jelen pillanatban. És akkor most lássuk, hogy mit tartogat számotokra az elkövetkezendő egy hét. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt a hamisság. Mit jelent itt a hamisság? Gondolataitokban az jár, hogy jó lenne, hogyha valami levél, vagy kommunikáció, üzenet, esetleg valakinek szerződés hirtelen csak úgy megtörténne, de valójában azt gondolom, hogy ebben
az üzenetben, ebben a kommunikációban nem tiszta őszinteség lenne. Tehát ezen gondolkodtok, hogy örülnétek, hogyha lenne ez a kommunikáció, ugye, ami itt a jelenben már kijött az üzenettel, ez foglalkoztat benneteket, viszont arra számítsatok, hogy nem biztos, hogy tiszta, őszinte és jó dolog lesz abban, hogyha ez így megvalósul. Lássuk, mire vonatkozik itt a bosszúság. Mi miatt lesztek bosszusak? Persze ez is elég ok már ahhoz, hogy bosszusak legyetek érzési szempontjából, hogy esetleg hazudnak nektek, vagy nem mondanak igazat, de itt kijött a bosszúságra a vágyakozás és az örvendezés, és lehetséges, hogy az amiatt éreztek majd bosszúságot, hogy a vágyai arra vágytok jelenleg, hogy egy boldog, örvendezős időszakotok legyen, és hát nem biztos, hogy úgy valósul meg, ahogy ti szeretnétek, és ez inkább csak felszínes vágyakozás, tehát nem egy ilyen mély érzelmekkel teli vágyakozásra gondoltok, és lehetséges, hogy ez kicsit rosszul, kicsit másképp fog elsülni. És akkor a környezetben pedig ott lehet majd egy magányos férfi, aki megint egy olyan férfi, aki közel van hozzátok, aki befolyásolja a környezeteteket, és lehet, hogy neki valami köze lesz ehhez, hogy ezek a dolgok így valósulnak meg, vagy a másik, hogy ő azért valami vigaszt fog nyújtani nektek ebben a gondolati és érzelmi szinten nem túl kedvező változásban. Hát akkor ennyi volt az első csoportnak, és akkor lássuk most a következő csoportot. Jó, akkor folytassuk a második csoporttal. Számotokra is kiraktam a lapokat. Ugye itt a gondolatok szintje, érzések szintje és a környezeti tényezők a múltban, a jelenben és a jövő hétre vonatkozóan. A lapokból az látszik, hogy a múltban, ami nem túl távoli múltat jelenti alapesetben, de lehet, vagy valakinek mást. A gondolataitok vagy a betegségetek, vagy valakinek a betegsége körül jártak, vagy hát eléggé betegesen egy bizonyos dolog körül forogtak állandóan újra meg újra, szóval nem teljesen volt így rendben a gondolatotok. Viszont érzések szintjén azért időnként bebejöttek ebbe a rossz gondolati sémába kedvező, örömteli dolgok. Kinek egy kis pénz, kinek valami pozitív érzés, ami jó érzéssel töltötte el benneteket, mert hogy a környezetetekben ott volt egy olyan személy, akit ti elképzelhetőnek tartottátok, hogy ő lesz a nagy ő számotokra. De lehetséges, hogy ez a beteges gondolkodás, vagy ez a túlagyalás, ez nem volt pozitív, nem pozitív eredményt hozott, mert a jelenben, a gondolataitokban látszik, hogy nagyon szeretnétek egy szerencsés változást. Nagyon örülnétek annak, hogyha dolgok valahogy jó irányba indulnának el, mert hogy pillanatnyilag az érzéseitekben úgy érzitek, mintha megloptak volna benneteket. Mindenkinek más az, amit elvettek tőle. Van, akitől elvették az ötletét, van, akitől elvették az érzését, van, aki úgy érzi, hogy becsapták, hogy kihasználták, tehát hogy az ő őszinte tiszta közeledését azt bemocskolták, és elvették tőle ezt a jóba vett hitét. A környezetben ott van egyfajta vágyakozás,
Ez a vágyakozás ugye a testi vágyakozásra vonatkozik, de ez lehetséges ugye, hogy az előbb kijött a múltban ott lévő nagyő irányába mutató vágyakozás. Ez itt van benne a pakliban, hogy úgy mondjam, tehát, hogy ez benne van a környezetben, benne van az egyéb tényezőkben, hogy ti vágytok erre, hogy ez beteljesüljön. És mit mutat a jövő? A gondolataitokban továbbra is egy találkozáson fogtok gondolkodni. Itt ugye az előbb megmutatkozott a jelenben a vágyakozásnak a jelenléte, és a jövőben pedig ezt így konkrétan így gondoljátok, hogy nagyon örülnétek annak, hogyha egy találkozás létrejönne, viszont érzéseitekben benne van egy ellenség, és megnézzük, hogy mit jelent itt ez az ellenség, rákérdezünk, hogy mire vonatkozik itt az ellenség. Hát az ellenségre kijött ugye a halál, az üzenet és a gyermek, ami azt jelenti, hogy egy változás végbemeneteli, érzésetekben lévő változás végbemenetelének a lehetősége. Itt van a jövő héten, és ez érkezhet egy üzenettel, keletkezhet egy üzenet által, hozhatja egy gyerek érkezését is ez a változás, vagy bekövetkezhet egy gyerek érkezésétől is, vagy egy olyan új információt tudtok meg így az üzenettel, egy beszélgetéssel, ami ez az ellenség megváltoztatja. Ugye most a jelenben úgy érzitek, hogy megloptak benneteket, és lehet, hogy ez az ellenség, ez aki hát arra törekszik, hogy esetleg tévinformációkkal lásson el benneteket, pontosan az ellentétes hatást éri el, és a környezetben megnyilvánuló bíró pedig azt jelentheti, hogy esetleg ennek az információnak a kapcsán, vagy átváltozással kapcsolatosan felmerül bennetek az, hogy lehet, hogy itten dönteni kellene. Lehet, hogy át kellene gondolnom újra ezeket az egész eddigi dolgaimat, mondjuk például itt a nagyővel kapcsolatosan, vagy bármilyen más helyzettel kapcsolatosan, és ez a változás, ez egy döntéshelyzetet hoz bennetek létre, nem külső körülmény feltétlenül, bár lehet néhányotoknak olyan, hogy egy bírósági döntésre vártok, vagy valamilyen más döntésre vártok, és ez bekövetkezik. Úgyhogy ez volt a 2-es csoport számára, akik az ametisztet választották, tehát nektek ez volt a jövő hétre vonatkozó lehetséges fejlemény. Akkor sziasztok! Most következzen a 3-as csoport. Sziasztok! Ti, aki a 3-as csoportot, a Malachit láncot választottátok, kiraktam nektek is a jövő hétre, illetve a múltra, jelenre vonatkozó lapokat, amiből úgy látszik, hogy a múltban, a gondolataitokban, hát elég sok bosszúság volt. Elég sokat mérgelődtetek magatokban, kinek mi miatt, van akinek munka, ugye, van akinek kapcsolat miatt, és feltételezhetően többőtöknek a kapcsolat, mert hogy az érzésekben megjelent a félelem, a féltékenység. Ugye itt lehet azért munka is, mert néhányatoknak jelenthetett itt a bosszúságok, a mérgelődések a munka miatt, és hogy félelmet, tehát elvesztitek a munkát, vagy hogy nem kaptok munkát, vagy nem kapjátok meg azt a munkát, amit ti szeretnétek, és a környezeti tényezők között megjelent a szomorúság, tehát ez a félelem, ami itt érzésként bennetek volt, ez szomorúsággal is párosult,
Úgyhogy nem volt egy kellemes az elmúlt időszakotok, ami lehet rövidebb, vagy távolabbi időszak is, ez mindenkinek más-más. Viszont a jelenben nagyon sokat gondolkodtok egy olyan kapcsolaton, egy olyan férfin, ugye ha férfi vagy, akkor nőn, akiről azt gondoljátok, hogy ő a nagy ő számotokra, és sokat gondoltok rá. És érzésekben pedig ott van bennetek egy megújulás. Ez feltételezhetően ezzel a nagyővel kapcsolatos megújuló érzelmek, lehet ő egy ex, lehet ő egy olyan, akivel pillanatnyilag nem vagytok együtt, de bennetek van az érzés, hogy jó lenne megújítani, különösen, hogy itt a környezeti tényezőben meg kijött a szerelmes nő, és aki lehettek ugye ti is, de az is lehet, hogy itt az érzéseknél a gyermeklapja, az jelentheti azt, hogy a nagy ő számára van egy másik nőszemély, egy szerelmes, aki az ő számára a nagy ő, és ez bennetek egy újfajta érzést váltott ki. Ha van olyan köztetek, akiben ez haragot, meg dühöt, meg ilyesmit váltott ki, de van, aki ezt így belátja, hogy hát ha ő neki az a másik kell, akkor legyen. A haragnak és a dűnek az érzése, az csak titeket rombol, így én azt tapasztaltam, hogyha azt az ember képes túl lenni rajta, akkor sokkal jobban érzi magát. Na de, a jövőre vonatkozó gondolataitok, én úgy gondolnám, hogy tovább viszi ezt a szerelmes nő vonulatot, és itt valami olyan nővel kapcsolatos, aki tőletek egy kicsit idősebb, esetleg ténylegesen özvegy, asszony, tényleg bölcsebb nálatok, hogy vele lesz egy vagy róla lesznek gondolataitok, és esetleg vele lesz olyan kapcsolódás, gondolati, beszélgetési kapcsolódás, ami aztán az érzéseitekre is hatással lesz. Mert hogy az érzéseknél, a jövőbeli érzéseknél kijött a tolvajlapja, ami hát eléggé összhangban van azzal, amit az előbb mondtam, hogy úgy érzitek, hogy titeket megloptak. Tehát lehetséges itt arra gondolok, hogy volt egy kiszemeltetek, akiről azt feltételeztétek, hogy ő a nagy ő, és képbe jött valaki más, vagy hát igen, mondjuk képbe jött valaki más, képbe jött esetleg valaki rokon, az ő környezetéből, vagy a ti környezetetekből, és aki olyan dolgokat, esetleg pletykákat terjesztett, ami megfosztott benneteket attól a reménytől, hogy ebből még valami lehet, és így meglopottnak érzitek magatokat, de nem kell aggódni, mert hogy azért legutoljára a szerencselapja jött ki, ami pedig gyakorlatilag minden rossz dolgot felül tud írni, képes felülírni, mind anyagilag, mind érzés szempontjából, tehát azt jelenti, hogy a sors tartogat számotokra valami olyan dolgot, ami ezt a meglopottságérzést, ezt a szomorúságérzést, ezt mind felül tudja írni. Hát úgy tűnik nekem, hogy a következő hét a számotokra elég változatos lesz. Köszönöm, hogy itt voltál, megnéztél, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!